Az úgynevezett fejkiütés munkavégzésének eszközei az ötszolos csontozókés, a fenőacél és a tőkebárd. A hatékony munkavégzés nélkülözhetetlen eszköze az éles kés. Késeinket minden munkaművelet előtt acélozzuk meg. A fej bőrös felével az asztalon fekszik. Az állkapocs felől a belső húsrészt elővágjuk, vigyázva arra, hogy a kés éle ne érintkezzen a fogakkal, mert az a kés élének a tompulását okozza. A fej megfordítása után az állkapcson levő rágóizmot és a bőrt elővágjuk. Az orrcsonton levő bőrös részeket szintén elővágjuk a fül felé. A fej a homlokcsonton fekszik, amikor az előfejtett bőrös húsrészeket eltartjuk a fejcsonttól, majd a szemcsontot bárddal rávágjuk az állarcra. Bárddal történő munkavégzéskor különösen nagy figyelmet kell fordítani a munkafázisok és a biztonsági előírások betartására az esetleges baleset elkerülése miatt. A műveletek során keletkezett húsrészek a fejcsont és az állarc. A munkavégzések során a késfertőtlenítő használata kötelező.